Hello mindenki! Megérkeztünk, most kezdődik még az utolsó két meccsük a srácoknak. Ott dől le a továbbjutás, jelenleg az Argentínával fogunk játszani. Tudom milyen jó itt egy erő, hogy itt kimész, azt tudsz égizni, nem kell kisétálgatni. Úgyhogy... Keményen fiúk, jó? Figyeljünk oda! Szia Kendikém! Itt van a kedves szupersztárunk. 9-ről úgy van, lőjünk el! Nem jó a kapusunk! Csabi, szokásos! Na bazd meg, elengedett olyan faszommal. Gyerünk gyerekek! Gyerünk! Passz! Játsz! Bence, kint vagy, gyere be! Bence, hol vagy? Játsz, ez az! A faszomért enged el. Igen! Így van! Már is volt egy gól, vezetünk. Jó, álljál vissza, és ugyanígy tovább! Embert vedd fel! A hív ne vigyen el, hozd el! Hosszú Bence! Kell, Ádi nem ül be! Így van! Szép van! Nem baj, csináld tovább! Hozd el! Jobb oldal, szök így! Gyertek, gyere már vissza! Szöknek! Sok! Egy az egy! Úgy szép! Úgy van, figyelj! Figurát csináld meg! Úgy van! Jó van, játszál! Megy a kereszt! Jó, nyugi! Ott az Ádi vagy a kapus! Nem jó! Jó, nem baj, miénk! Nyugodtan! Akkor eljegyál! Ha úgy van, így van, vedd be, akkor nagyon jó! Gyere neki, Tibi, gyere neki! Tibi! Jó, nyugodtan! Kérjed! Hozog le! Csináld meg! Szép volt Ádi, nem baj, következő! Hozz szét! Ja, bocsánat, elenged a telefon. Elnézést mindenkitől. Gyere vissza, Bence! Gyere vissza, mert bepassz ne legyen! Fogja passzolni a... Gyere vele, Tibi! Nem mehet át, ezért egyszer! Így van! Csak a Bencé! Így van! Ez az így milyen van! kis... És mehetsz! Ne! Úgyis jó! Gyere! Nyugi! Nyugodtan! Valaki 2:36, legyen hátul, hello! 2:36-nál vagytok. Bence marad hátul! Úgy van, leghátul is jó. Ez nagyon nem lett jó, igen. Jó, maradj Bence, maradj! Hey, Hozd el! Most hozd el! Most hozd el! Csak a csel! Gyere, Bence! Most segíts be! Csak a csel, lépj ki! Jó! Nyugi! Szépen Az semmi nem volt, így van. Okosan, észre! Sorry, you can change. Nyugi, figyelj! Tibire! Tibi és Bence fut rá! Jó, miért? Hozd el! Ilyen ne legyen, gyerekek! Jó, nyugi! Ez elment. Szépen lassan!
Pörgessük, nehogy sárgát kapni, akkor 1 perc mínusz. Mehet föl. Mehet föl. Bence, mozog le. Jó! Mozogjál! Bence, figyelj! Mozogjál, menj el! Itt a Bence lába. Jobb! Bravo, Bence! Beki, így van. Így van. Ott a Bence, így van. Itt a... Nagyon jó, és menjél, Ádi, menjél! Nem baj. Kint volt. Nem, ez csak szabadrugás lesz. Passzoljátok, kisúgjátok be! Roli, ne menj el nagyon messzire a pattól, tudod, baszolod meg érte. Bocsi, a kicsit rezeg, éppen jövök. Entra no gol! Entra no gol! Ei, cuidado com o lado ali! Estica a perna! Sai, Zica! Á, Bora! nem sok ilyen volt. Sai! Caralho, porra! Saiu, porra! Átjöttem ide, mert hát, ha itt több támadás lesz. Gyerünk, Roli! Bora, time! Precisa de golzinho, vamos! Vamos! Vamos que dá, pô! Wat hij dan nu doet? Dat zou ik Bora, Neto! Eu jogo! Na frente! Bora, gente! Vamos, tá feito! Vamos! Essa é pra Silvia, não vai dar Ajjajajajajajajajaj. Ó, ami jövünk. Volta pro jogo, Neto! Volta pro jogo! Vamos! Vamos, Neto! Volta pro jogo! Volta pro jogo! Vamos! Gyönyörű!
Á! Bassza meg! Waarom voetbal je dan met die keeper die meedoet? Nem sok hülye volt, csak 8 méter. Nagyon nyomnak a brazilok. Precies, maar je maakt wel gelijk. Achter elkaar de bal. Hát pedig reméltem, hogy erről támadunk többet. Hú, na is, Lacikám, hallod, olyan idő van nálunk, hogy... Hál azért egy kicsit felhős, tehát így reggel jobb, de délutánra le vagyunk égve, mint a szar. Ilyen 23 fok van csak, de olyan meleg van, mint a dög. Úgyhogy azt tudom mondani, hogy igen, jó időnk van. Ja, csak már nem sok híja van. Nos, hát 1-0-ra győzött Magyarország Brazília ellen. Azt kell mondani, hogy így a továbbjutás 95%-ban zsebben van szerintem. Sőt, a 4 győzelem, 1 vereség. Ha jól emlékszem, és még 1 meccs van. Gratulálok, srácok! Nagyon ügyesek voltak. Persze, de Roli belement telébe egyszer, mikor fociztak valamelyik nap, meg Ádám is belement. Én csak térdig mentem vele. Beállnak a fiúk, lányok. Megvan?